Hé, itt Roxy, és ma elhoztam nektek a várt kérdezfeleleket, szóval szerintem kezdjük is. Szóval, az első kérdés drága szempályomtól érkezett. Mennyire bántad meg, hogy megismertél? Most nagyon durva dolgot fogok mondani, készüljetek fel, hallod? Hú, semennyire. Imádlak, szempály, és alig várom, hogy találkozhassák véled. Úgy szint egy kérdés, Barbie, akarom mondani Zoétól. Milyen rajzfilmeket szoktál nézni manapság? Hát én nézem igazából így, hát ugye, mint tudjuk, az internet csodálatos wonderful világán, a Gumball csodálatos világát, a Wonder Woman Yendert, meg hát ami a tévében nem megy, azt igazából nem, mert tévét nem szoktam nézni, de ezeket így szoktam így nézni, mert miért ne? Az akkor hát talán a FNAF HS, ha nem tévé sorozatra nézzük, de hát így az előzők azok, amik úgy rajzfilm és tévében megy és nézem. Igen. Következő kérdés, ugye megint Barbitól, mert ugye vannak, akik több kérdés is tesznek valamivel, tök jó egyébként, csak sokáig tartott leírjam ezt a jó kis forgatókönyvet, mindegy. Milyen fandomokban szerepelsz? Én, nos elsősorban ugye a FNAF HS fandomban, mert ugye mind ismerhettek már engem, hogy mennyire imádom. És igazából FNAF, ugye nyilván ha a FNAF HS, akkor már a FNAF az sem maradhat ki. Az Undertale-t is szeretem, csak hát a Sense Fangirl-ök. Igen, a Sense Fangirl-ök. Azok, ja. De végül is volt, mikor le se tudtam szállni a különféle végigjátszásokról, szóval szerintem számít. És végül, Barbie-tól, mi a legnagyobb félelmed? Hű, hát ez egy nagyon jó kérdés. Igazából nekem ilyen nagyon deep, ha például elveszítenék valakit, aki fontos számomra, az tényleg nagyon megviselne. Hát nekem így az, hogy elveszítek valakit, aki fontos számomra. Meg még talán az, hogy elnyomás, vagy a piszkálódás, tudjátok, a bully, angol csodálatos szó, de ezek inkább csak ilyen mellékfélelmek, nem tudom. És én nem a pókoktól, vagy a bogaraktól, hanem ezektől. Na, második kérdezőnk nem más, mint Dortica. Hogyan ismerted meg a FNAF-ot? Mi volt az első benyomásod? Na kérem szépen! Én a FNAF-ról először 7 évesen vettem tudomást, akkor is csak úgy, hogy a haverjaim mesélték, de utána egy évvel meg is ismertem a játékot Owen McHenry által. Köszönöm, Owen, nem ötszök Henry, ha nézed ezt a videót, bár tuti nem. Nincs ez az Isten. Na hát, mondanom se kellett, hogy mennyire féltem tőle, de mivel kb. 2 évvel azután megtudtam a sztoriát a játéknak, legalábbis az egyik lehetséges verzióját, azt is ugye Owen McHenry által, akkor nagyon megfogott, és elkezdtem szeretni, és mára már itt állok, FNAF máriásként. Hello, szia, én Roxy vagyok. A harmadik kérdezőnk pedig Petra. Nagyon tetszik a neved. Szia! Mikor kezdtél el komolyabban rajzolni? Igazából lehet meglepő, de csak 2 éve. A következő kérdés Crystal Blue Cloud-tól érkezett. Nem tudom, hogy jól mondtam ki a nevedet, de remélem. Van-e kedvenc animét? Ha van, akkor mi? Nekem a Danganronpa széria az, ami így oh my god volt számomra, és egyenlőre megnéztem az első évadot tavaly, és nem is olyan rég befejeztem a második részének a végigjátszásának a végignézését. Hű, de sok végig volt ebben a mondatban, mindegy, amit amúgy tavaly nyár óta néztem. Mert ugye minek már belőle anime, ha itt a game? Köszi, készítők, Szercsi van. És jelenleg nézem az egyik harmadik évadot, mert ugye nem negyedik, nehogy már lehessen dönteni, melyik van előbb. Nézd meg először mind a 2 már harmadik évadnak az elejét, aztán döntsd el, hogy melyik van előbb. Köszi! Jó van, az így, köszönjük. Honnan van ikleted a rajzoláshoz? Hát igazából ez változó, én bármiből tudok ikletet nyerni, még egy tányér sajtból is. Jó, ez azért túlzás, de tulajdonképpen majdnem mindenből. Egy tányér sajt.
Rajzoltál már pónit? Nope. A Paint utcaiért fizettél, vagy pedig letöltötted? Ha letöltötted, akkor honnan? A Paint utcait mi az Encore-ról töltöttük le, szóval ja, ezért nem kellett érte fizetni. Tudom, egy csaló állat vagyok, de hána. A következő kérdezőnk pedig Krumplitica. Miért kezdtél el különösebben foglalkozni a rajzok, animációk, animatikok készítésével? Nos, igazából egyszerűen azért, mert tetszettek. De komolyan, meg érdekelt, hogy most hogy készül egy ilyen, és hát ma már naponta szenvedek velük, úgyhogy végül is rájöttem, hogy működnek. De legalább nektek tetszenek, aminek nagyon örülök. Igazából lehet, hogy pont azért, ez az, amiért csinálom, mert nektek tetszik, úgyhogy ja, örülök, ha nektek tetszik. Van-e kedvenc sorozatod, rajzfilmet? Ha igen, miért az a kedvenced? Hű, hát ugye nálam nem nehéz kitalálni, de a kedvenc sorozatom az a FNAF HS. És hogy miért? Valójában magát a játékot, a FNAF-ot is szeretem, tehát ez adott egy úgymond kezdő fangör csomagot. Meg nagyon érdekes a története, tehát tényleg sose untam magamat. Most nézem egyébként újra, már megint, mert igazából többek közt azért is, mert tudnom kéne úgy konkrétan, hogy most mi van miután. Ezen már a Barbie-val gondolkodtunk, hogy most a Spring Events van egy utána, vagy előbb van az Amadeus Camp, és ezen tényleg így gondolkozunk, és így VTF, jó, inkább nézzük előről újra, úgyhogy most technikai szempontból is azért is újra nézem, mert ugye alapvetően a FNAF HS fanfiction képregény is az eredeti FNAF HS idővonalával egy azon síkon mozog? Tehát ugyanattól kezdődik, mint az. Mondjuk ezt inkább így, mert itt egyszerűbb. Meg azért is, mert szeretem. Jó, hát, mikor nem volt ott Fred, akkor kicsit szomsi voltam, de na. Most már megint van, úgyhogy boldog vagyok. És még mindig énekelne a Five Nights at Hushi's animáció, amiből lehet, hogy csak, sőt, szinte biztos, hogy csak animatik lesz. Válaszodat köszönöm. Bocsánat, ez muszáj volt. Hát, hogy a viharban ne érdekelne? Kajakra tök kíváncsi vagyok rá. Hallod, siessél már. Jó, nem sietetlek. Na, de tényleg várom, úgyhogy továbbra is sok sikert hozzá, és ne vesz megint össze szegény lépcsőszempályjal, mert a live után is hozzám jött panaszkodni. A kérdés tulajdonosa pedig Apple Wolf NG. Ugye NG-nek kell mondani, vagy Angi? Don't hate. Szereted az Olmát? Igen, nagyon szeretem az Olmát. Mi a kedvenc horrorjátékod? Az én kedvenc horrorjátékom a FNAF, mert FNAF. A FNAF-ból melyik részt szereted, vagyis érted? Egy, vagy tudod? Kettő, tudod? Igen, tudod. Nekem a második rész a kedvencem. Don't hate! Igazából fogalmam sincs, miért pont az, de csak tetszik a dizájnja, meg abból a részből van a legtöbb kedvencem. Ugye Toy Bonnie, Main Girl, meg Puppet, de egyébként tudom, hogy ez a legnehezebb, egyik legnehezebb rész, tehát így játszani biztos nem szeretnék vele, mert eddig nem játszottam azzal, csak az egyel, de egyébként rajta van ugye a gépen van a kettő is, csak arra majd később. Kedvenc animéd van? Igen, mint már előbb is sikerült jó hosszan kifejtsem, ugye a Danganronpa. És, drága Pregi Járc, megkérdezte tőlem azt a bizonyos kérdést, mi szerint, ha választhatná, hogy a Flying School-os Roxy, vagy a FNAF HSFF-es Roxy lehetnél, melyiket választanád? Hú, de szeretlek ilyenkor. Hát, ha nagyon választanom kéne, akkor szerintem a FNAF HSFF-es Roxy lennék. Don't hate, guys! Don't hate! Meg tudom magyarázni. Azért, mert végül is, ha van egy fanfictionod, akkor azt tulajdonképpen azért írod, mert a megszállottja vagy annak a bizonyos dolognak. Vagy csak szereted, na. Értitek? És ez rám is igaz. Meg milyen király, és egyben idegesítő lenne, ha két úgymond énem is lenne, mert ugyanúgy nézlek ide igazából, csak ikrek lettek volna. Jó, de ezt már egyszer kifejtettem. Na mindegy, majd nem. Ezt majd talán egy másik videóba külön hát kifejtem, ha szeretnétek. Majd ezt írjátok meg a kommentekbe, tényleg. Akarjátok, hogy kifejtsem a FNAF HSFF-es Roxy háttér történetét? Ha igen, akkor nyomjatok egy lájkot
és írjátok le a kommentekbe. Hű, mekkora like-vadásznak érzem most magam. Na mindegy. Midnight kérdése így pedig, mit tervezek erre az évre? Egyébként ezt most fordítani fogom angolról, de ott mi azba? A subtitle, valami ilyesmi. Tehát, hogy ott majd úgyis angolul lesz, de itt magyarul van, mert ti magyarok vagytok. Szóval... Nos, mémeket, speedpainteket, animatikokat, dobhátyaszaggató covereket, ugye drága szempályommal, meg egyedül is, animációkat, és ennyi. De majd még úgyis jut eszembe minden hülyeség, szóval ki tudja. Ne. A másik kérdése pedig az, hogy csinálhatnánk-e majd még kollabot. Hát hogy a viharban ne csinálhatnánk? Sunset the Hybrid kérdései. Hát ezt úgy tudnám fordítani, hogy miért kezdtem el rajzolni? Nos, én már egészen kiskorom óta rajzolok, szóval nem tudom. Szeretem-e az animéket? Ha igen, melyik a kedvencem? Én nem szeretem az animéket. Én imádom az animéket. És a kedvenc animém pedig ugye a Danganronpa. Melyik a kedvenc rajzom a sajátjaim közül? Nos, egy Zoe és Roxy in Wonderland-es kép, hunglis. Amiről egyébként speedpaint is készült, szóval majd azt is láthatjátok valamikor. Igen, talán ezen a héten, nem tudom, attól függ, mikor szerkeztek meg. Na de, mindegy, tehát, ja, az a kedvencem. Viki kérdései pedig a következőek. Mi a kedvenc játékom? Az én kedvenc játékom az a FNAF, de az ilyen all-time favorite nekem, tehát, hogy így FNAF is the best for me, de már ilyen 9 éves korom óta, tehát már jó 4 éve lesz hamarosan. Úgyhogy, ja, I love it. Ki a kedvenc művészed? Barbie, akarom mondani Zoéját. Nem tudom megszokni. De egyébként eskü nem azért, mert a szempályom. Jó, nem bántjuk Husi aput. De tényleg ő a kedvencem. Kreatív is, meg gyönyörű is szerintem, amit csinál, de tényleg, komolyan. Nekem tetszenek a rajzai. Ezt vegyetek már, most az egyszer. Vegyetek komolyan, jó? Léci. Mi a kedvenc állatom? A róka. Tudnélik, én egy rókarántott húsi anyu vagyok. Máj királynő kérdezi, hogy mikor kaphatok Skype nevet? Majd kapsz. Majd szólok a Barbinak, hogy írja meg neked. Eredeti neved, ha már mondtad, vagy valami, akkor bocsi, csak hülye vagyok. Nem vagy hülye, csak max figyelmetlen. De egyébként ne aggódj, olyan sokszor még nem mondtam. De amúgy Petra. Ha kapok Skype nevet, beszélünk? Hát hogyne? Ugye nem láttál túl sok szintű XD-es rajzot? Hát, ha te azt tudnád. Red Rose kérdése. Mikor lesz kövi live? Egyszerűen alig várom. Én is! Imádok veletek live-olni, olyankor mindegy nagy húsgombóc család vagyunk. De nem, egyébként tényleg jó így közben veletek beszélni. Boldogát tesz valahogy. De egyébként szerintem majd így a hétvége folyamán valamikor. Kedves Viló kérdezi, hogyan jött az, hogy webcomitok... Te én ezt nem bírom egyszer se kimondani, mert vagy harmadjára veszem fel ezt a hangfelvételt. Tehát hogyan jött az, hogy webcomicot akarsz csinálni? Ki tudtam mondani azt a rohadt élet? Hát tudod, az úgy volt, jó viccet félretéve. Már vagy kb. Egy éve tervezgettük a történetet a barátnőimmel, aztán én úgy döntöttem, hogy hinnye! Azért most már jó lenne megcsinálni, és most már hamarosan évforduló, és ha epizódikusan nézzük, még az első résszel sem vagyok kész. Egyébként fun fact, nem fogjátok elhinni, de pont március 15-én raktam ki az első részt, úgyhogy én aznap nem magyar ünnepet, hanem Flying Squid fogok ünnepelni. Ha! Mindig ebben a stílusban rajzoltál, amikor már digitálisan is? Ja nem, én egy rohadt kopista voltam. Ez az igazság, csak aztán le lettem szólva. Szóval nem posztoltam semmit arra az oldalra, ahol le lettem szólva. Aztán megint posztoltam, csak akkor már máshová. Na, ott ultimate módon le lettem szólva. És most már ez a rajstílusom már... Mert én kitaláltam, hogy ez lesz, most már fél éve. Úgyhogy, ja. Rántott húsik vagyunk! Nem is tudtam. Igen, rántott húsik. Én pedig rántott húsi anyu. Barbie pedig átkereszteltek rántott húsi apuvá. Szóval... Igen. Na, elérkeztünk ide is. Úgy hívják, hogy a videó vége. Oh my god!
Azt hittem, ezt sosem fogom átélni. Mármint, ti nem látjátok, de a papíron lenne ez a script, amit írtam. Már 10 oldalt biztos megírtam volna, tehát így kimondva, hogy így felvettem a hangot. Itt tényleg nem tűnik soknak, de amit én ott szenvedtem azzal a leírással. Oh my god! Szóval remélem tetszett nektek ez a kis videó, és akkor találkozunk a következőben, de addig is Roxy kijelentkezik. Sziasztok!